2012-ben ismét megtartotta Tavaszváró nyílt napját az S+C Stúdió Kft. A rendezvényen az érdeklődők ismét 30 gyártó különféle termékeiről tudhattak meg részleteket. Ez egy hagyománya a cégünknél, immár 10. éve rendszeresen a Konstrumát követő első-második héten a Konstruma akciókat mindegy meghosszabbítva 30 jelentős gyártó-szállító partnert hívunk meg. Most is jelen vannak itt a Magyarország legkvalifikáltabb és legjelentősebb top 30-as gyártói, akik egy személyes tanácsadással állnak itt közvetlenül az érdeklődő partnereink, lakosság, illetve kivitelező és tervező partnerek részére. A tanácsadás keretében lehetőség van, hogy akik nem vettek részt a Konstrumán, nem tudtak elmenni itt azokat az újdonságokat, amelyek ezeknek a cégeknek az új innovatív termékei megismerhessék, illetve új technológiák alkalmazására is kaphatnak információkat. Ismét nagy hangsúlyt kapott a hőszigetelés, mivel erre nem csak télen van nagy szükség, hanem az év melegebb időszakaiban is. A cégünknek ez egy erős profilja, nem csak mint kereskedelmi tevékenységként, hanem kivitelezési tevékenységként is elég aktív résztvevői vagyunk a hőszigetelési piacnak, illetve annak egy speciáliságának a úgymond panelprogramként elhíresült, vagy éppen most egy kicsit lecsengő programnak. Itt is új termékekkel próbáljuk megkeresni azokat a társasházakat, illetve lakossági ügyfeleket, akiknek semmilyen pályázati lehetőségük nem volt, hogy így újítsák fel az épületüket, viszont az energia az egyre drágább és egyre többe kerül, és azt gondolom, hogy érdemes mindenkinek elgondolkodni, hogy az ingatlanait hagyja lepusztulni, tönkre menni, elértéktelenedni, vagy pedig valóban érdemes erre pénzt áldozni, hiszen ez a pénz azt lehet mondani, hogy a felújításnak a mértékétől függően rövidebb, hosszabb idő alatt megtérül. Czang Géza szerint az építőipar mélypontja miatt most nagyobb hangsúly helyeződik a felújítási piacra is. Ebbe a homlokzati hőszigetelés jelentős tétel, nyílászáró cserékkel, tetőfelújítások, korszerű nyílászárók, tetőtér beépítés sajnos kevés van, de ez is már fantasztikusan jó tetőtéri rendszereket, ablakokat kaphatunk. A lakásoknak a belső felújításánál pedig szintén erőssége a cégnek, úgy gondolom, a különböző minőségű és komoly árértékarányt jelentő hidegburkolatok, szaniterek, fürdőszoba felújításokhoz különböző kvalifikált gyártóknak a minőségi termékei kaphatók. A kiszállítást szintén megoldjuk a partnereink részére, mint plusz szolgáltatást, illetve hát a műszaki tanácsadással egyrészt a felkészült kollégáink mindent megtesznek, és ha szükséges, akkor a gyártókat konkrétan tudjuk bevonni, mint ahogy az a mai napunk is mutatja.